Sziasztok! Ismerkedjünk meg a súrlódási kaloriméterrel. Ez az eszköz itt látható a kezemben. Lényegében egy üreges fémtartály, aminek a belsőbe különböző folyadékokat tölthetek. Az eszköz maga folyadékok hőkapacitásának a meghatározására alkalmas. A külső borítása egy részlemez, erre fogok rátekerni egy részszalagot, egy tengelyen keresztül pedig egy hajtókarhoz van rögzítve, amelyen tekerhetem. Töltsek bele például jelenleg vizet. A víznek a tömegét meghatározom úgy, hogy egy mérlegen lemérem a mérőhengerben lévő víznek a tömegét mérőhengerrel együtt. Ez így jelenleg 200 g-nak adódik. Beletöltöm a vizet. 100 köbcentiméter, tehát hogyha jól mérem, akkor pontosan 100 g-ot fogok beletölteni. Pillanatot fogom a ruhát, mert volt majd a kezembe, hogy gyöktettem a vizet. Úgyni, tehát beletöltöttem 100 köbcentiméter vizet. Nézzük meg az üres mérőhengernek a tömegét. Így van, ez 100 g-nak adódik, tehát 100 g-nyi víz van jelenleg a kaloriméterben. A végét bedugaszolom, a dugón pedig egy digitális hőmérő van átszúrva, aminek segítségével tudom mérni a benne lévő folyadéknak a hőmérsékletét. Ezt az eszközt hozzáerősítem az asztalhoz. Ezekkel a fogókkal. És amíg ezt csinálom, addig a maga a kaloriméter és a benne lévő folyadék hőt cserél egymással, és előbb-utóbb be fog állni egy termikus egyensúlyt, tehát kialakul egy közös hőmérséklet. Ezt a digitális hőmérőn meg fogjuk nézni, hogy mekkora. Közben hozzáerősítem az magus. Jól rászorítottam. Másik végére is. Közben mondom, hogy egy adott anyag, adott anyag mennyisége esetén az anyag belső energia változása arányos az anyag hőmérséklet változásával, és ezt az arányossági tényezőt nevezzük ugye hőkapacitásnak. Ezt a hőkapacitást fogjuk most megmérni, illetve ezen keresztül a fajhőt is meg tudjuk határozni, hogyha ismert az anyag tömege. Jó, erre a tartályra rácsérélem ezt a szalagot. Többször is. A szalag végét hozzáerősítem ehhez a kampóhoz, hogy ne csusszon le. Mert erre a szalagra ezt az 5 kilós súlyt, ami itt látható, ráerősítem. Kérlek arra, hogy a szalag maga ne csavarodjon egymásra. És akkor ez az 5 kg-os súly feszíti rá ezt a rész szalagot erre a kaloriméterre. A mérés menete a következő. Ezt a kart elkezdem forgatni, úgy, hogy az itt kifeszülő rugó lazuljon meg. Tehát lényegében azt érem el, hogy a szalag súrlódik a rész felületen, ezáltal a súrlódás következtében hő keletkezik.
Az általam, illetve a gravitációs tér által befektetett súrlódási munka alakul át a folyadék belső energiájává. Ismerve, hogy hányszor fordítottam ezt körbe, ugye a munka, a végzett munka vevélnyelve F-szeres tovább egyenlő a kifejtett forgatónyomaték szorozva az elfordulás szövével, de nem fokban, hanem ugye évmértékben megadva. Tehát a végzett munka ismeretében meghatározható a belső energia változása. Ami belső energia változás pedig arányos a hőmérséklet változással, és az arányossági tényező lesz maga a hőkapacitás. Időközben ugye beállt a hőmérséklet egyensúly, olvassuk ezt le. Picit arrébb fordítom. Bekapcsoljuk. És hogyha jól látom, kereken 20 Celsius fokot mutat a hőmérő. Látjuk tehát, hogy a hőmérő kereken 20 Celsius fokot mutat. Kezdjük is el forgatni akkor a kalorimétert, és 100 körülfordulást tegyük meg vele úgy, hogy egyenletes sebességgel tekerjük, és a rugó lazuljon meg. Tehát a súrlódási munkát a gravitációs mező fogja végezni. Állítsuk be egy ilyen helyzetbe, jó, most megcsúszik, és innentől kezdve 100 fordulatot. Egy. Száz. Tehát megvolt a 100 fordulat, olyan helyzetben hozom, hogy le tudjam olvasni a hőmérőt. A hőmérő 21,3 Celsius fokot mutat. Ez azt jelenti, hogy a kalorimétertben lévő folyadék, illetve hát az egész kalorimétert hőmérséklet változása összesen 1,3 Celsius fokos lett. Ismeretes a hőtan első főtétele, miszerint egy anyagmennyiség belső energia változása megegyezik a vele között hő, illetve a rajta végzett munka összegével. Itt az eszközzel direktben hőt nem közöltünk. Csak munkát végeztünk rajta, azaz pontosabban a gravitációs mező végzett rajta súrlódási munkát. Ez alakult át belső energiává. A belső energia arányos a hőmérséklet változásával az anyagnak. És ez az arányossági tényező lesz a hőkapacitás. Így a kaloriméter és a benne levő folyadék együttes hőkapacitását meg tudjuk határozni. Ismerve magának az eszköznek a hőkapacitását, a benne lévő folyadék hőkapacitása, és ezen keresztül a folyadék fajtája meghatározható. Köszönöm szépen, viszontlátásra!